Inga Lindström, a világ legcsodásabb helye. Ügyesen? Az istállóban már néztem, ott nincs semmilyen kincs. A régi fallal utalhatott a pincére is. Vagy a legelő mögötti romra. Miért nem tudja egyszerűen csak ideadni nekem a bizonyítványpénzemet? Velem is ezt csinálta. Hadd hevezze. Azt hittem, örülsz a hűsítőnek! Mit keresel itt? Szeretnélek elrabolni. Lassan, lassan. Még egy kicsit. Jaj. Készen állsz? Igen. Igen? Oké. Okay. Na, mit szólsz hozzá? Elkérted a Titanicot? Nem, egészen. Viszont legalább olcsó volt. Egyszer el kell kezdenem hajókat építeni végre. És egyszer meg kell mondanod az apádnak, hogy már nem akarsz nála dolgozni. Hé, milyen nevet adjunk neki? Adjunk? Jól van, vagyis én. Ja, te. Igen. Ha én érek először oda, akkor Ann Bonny lesz. Ann ki? Hát a kalóz. Oké, jó, és ha most esetleg én nyerek? Nyugi, olyan nincs. Linus, várj már! Szerinted meghallotta? Nem tudom. Linus! Linus! Merre vagy? Linus, most nem jó. Hol vagy? Éppen a plázában. Majd később felhívlak, jó? Várj, megtudtam, hogy... Később elmondod, hol a pénz. Szeretlek. Első! Ezennel legyen a neved, Ann Bonny! De ez nem igazság! Azt hittem, örülsz a hűsítőnek! Én örülök! A bosszúnak! Mi történt? Linus. Mi van vele? Baleset érte. Baleset? Egyszerűen elvitte az autót, és a pláza előtt... Onnan tudott egyáltalán vezetni. Ingrid. Ki tanította meg vezetni? Te voltál. Ingrid. Te tanítottad meg őt autót vezetni, Maya. Még csak 13 volt. De én nem akartam. Igen, tudjuk. Mégis mi történt vele? Kórházban van? Nem élte túl, Maya. Évvel később.
arra ügyeljen, hogy a karja és a lába egy vonalban legyen. Azért ne ennyire magasra. Így. Nagyon jó. Rendben. Ha ezt naponta 2-10 percig csinálja, 1-2-re megszabadul a hátfájástól. Jó, akkor jövő héten ugyanez az időpont. Rendben? Ez itt a magáé. Köszönöm. Akkor jövő héten. Igen, jövő héten. Viszlát! Nem fogod lekésni a vonatodat? De. Még van 2 nap. Igen. A nagypapád nagyon fog örülni, hogy meglátogatod. Igen, tudom. És megígérem, hogyha ősztől átvesszük a rendelőt, nem lesz idő családlátogatásra. És ha anyukád idegesít, ne figyelj rá, rendben? Rendben. Megcsinálom. Mi történt? Mi történt? Elnézést! Régóta sántít? Most kezdte el, nem tudom miért. Itt sajnos nincs állatorvos. Igen, tudom, én a vállam miatt jöttem. Értem. Esetleg megnézhetem? Igen, persze. Szia! Kale. Szia, Kale. Na? Megnézem a lábadat, jó? Ó! Egy szilánk van benne. Kivegyem? Igen, persze. Jól van. Itt is vagyok. Nem fog fájni. Figyelj! Meg is van. Ez az. Ügyes voltál. Köszönöm. Szívesen. Ó, bocsánat, el kell érnem. Hová utazol? A pályaudvarra, és onnan Norrköpingbe. Úgy mondod, mintha a kivégzésedre mennél. Van egy ötletem. Mi lenne, ha nem mennék a vizsgálatra, és Södermalmban meghallgatnánk egy klasszbandát? Ó, Kale pedig kóstolót javasol a hentesnél. Hát, ez elég csábító, de sajnos mennem kell. Elvihetünk Norrköpingbe. Az 2 órányira van innen. Igen, de megmentetted Kalét. Stockholmtól délre lakom. Onnan csak egy cicaugrás. És mi lesz a válladdal? Spontán gyógyulás. Oké. Itt állok. Gyere, menjünk. Köszi. Látom, értesz az állatokhoz. Igen, mert anyán nőttem fel. Á. Norrköpingben? Igen, egy közeli faluban. Tehenekkel, birkákkal, meg mindennel? Igen, mindennel. Biztos gyönyörű lehetett. Igen. Vagy annyira mégsem? Azért léptél le, hogy inkább 2 lábúakkal dolgozz Stockholmban, mint 4 lábúakkal Norrköpingben? Valahogy így, igen. Tudtad, hogy az elfogadható ráncok a nevető ráncok? Kiálltsa, mekkorát tudsz. Mi? Most te! Miért lenne a kiabálástól nevető ráncom? Próbáld ki! Jó, hangosabban! Most mindent bele! Mi az, Kale? Kale, hova mész? Kale! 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 Mi az, Kale? Ahó! Van ott valaki? Igen. Beszorult az ablak. 3-ra meghúznád? Persze. 1,
Kettő, három. Köszönöm. Ősrégi. Ezért ragad be. Szia. Szia. Ismerős? Biztosan. Ez vicces. Szia, Mihel. Elias. Kösz. Ez nagyon szép. Látszik, hogy szereted. Hajókat építesz? Ez csak egy... csak egy hobbi. Jobb is, ha folytatom. Igen, mennünk kell. Igen, szia. Ciao. Igaz, Kale? Itt nőttél fel? Köszi. Kösz a fuvart. Szívesen. Ha egyszer nevetnél egy jót, hívd fel. Akkor szia. Mondjuk holnap este? 6-kor? Igen. Itt leszek. Akkor hát, holnap? Holnap. Szia, Kale! Kale, köszönj! Jelent. De még nem hoztuk meg a döntést. A fenébe. Maya! Mit keresel itt? Ti hívtatok. Igen, persze, én azt hittem, csak délután jössz. Apa a suliban? Ez a tragacs. Nagyapa! Benno, szállj le! Nem tudom, mi a baja. Nem rég javították, nem? Vagy úgy. Biztosan a porlasztó. Hagyd, Ingrid. Hagyjál. Menj onnan, Ingrid! Ingrid! Anya! Mutasd, mutasd! Orvos kell. Nem kell orvos. Beviszem a kórházba. Jöjjek. Inkább maradj itt. Hívd fel Gunnart, nézze meg a traktort. Holnap kelleni fog. Hozom a porholtót. Maya, de jó, hogy itt vagy. Thank you.
Szia, Gunnar! Kösz, hogy visszahívtál. Igen, a traktorunk... Igen, elfelejtettem, milyen gyorsan terjednek itt a hírek. Igen, át tudsz jönni, hogy megnézd. A motor elég rosszul... Nem értem, hogy előleget kérsz. Anyám, mi? Ingrid! Menno! Tisztelt Szverd úr! Örömmel értesítjük, hogy a londoni iskolánkba történő jelentkezését elfogadtuk. Na hát, szia, itt van! Apa. Szia! Na? Édesanyád ment ki, érted? Nem. Nagyapa kórházba vitte. Mi? Igen, megégette magát a traktorral. Micsoda? Igen. Ah, már itt is vannak. Mi történt veled, Ingrid? Semmi komoly. Benn akarták tartani. Igen, mert hülyék. Igen, csak egy forrázás. Így nem hordhatod be a szénát. A traktor is rossz. Épp aratáskor. Gunnar itt volt? Csak akkor jön ki, ha előleget adunk. Hogy micsoda? Egy ideje így csinálja. Megoldom. Igen, persze. Ahogy a karbantartást. Talán maradhatnál pár napot, hogy segíts. Rendbe kell hozni a rendelőt. Már ősszel kinyitunk. Pedig csak annyi... Nem tud. Hallottad. Egyedül is boldogolunk, ahogy az elmúlt 5 évben. Ó, oh, Ingrid! Mi van? Máskor. Ezt nevezed munkának? Nem, szórakoztatásnak. Igen. Legalább hagynád győzni. Kizárt. Ja. Úgy hiányoztál. Annyira. Hallottál már a traktorotokról? Istenem, van még valaki, aki nem tudja. Hogy van anyukád? Hát eléggé megégette a karját. Szerintem rád fér egy ital. Igen. Mondd csak, baj van a tanyán? Nincs. Miért? Ingrid nagyon feszültnek tűnik. Gunnar nem javítja meg a traktort. Állítólag Ingrid még nem fizette ki. Az nem az ő stílusa. Pontosan. Szerintem Benno sem tudja. A nagybátyám kölcsön adja a traktorát. Az a fontosabb kérdés, hogy ki gyűjti be a szénát, ha Ingrid kiesik. Ne gyere már, te is ezzel nekem létszi. Nem kerülheted el folyton Ingridet. Imádod a tanyát. És talán végre lesz lehetőségetek beszélni egymással. Fel a fejjel. Először is itt vagyok. Másodszor olyat bulizunk, hogy nem is akarsz elmenni. Numi! Csirió. Csirió.
De ez a Michel egész jó pofa. A régi mosoly. Melyik mosoly? Az, hogy megismertem egy tuti menő pasit. De nem mondom el a legjobb barátnőmnek, mosoly. Na jó, holnap randizunk. Úgy tudtam. Igen! Ha megint úgy megalázol, mint Stockholmban, soha többet nem játszom veled. Nézd a jó oldalát! Lehet, hogy a szerelemben szerencséd lesz. Talán holnap forró randi lesz. Sajnálom! A Yoda bárban maradt. Hozom. Egész szép lett a hajó. Alig ismertem meg. Ezzel én is így vagyok. Legalább boldog vagy? Igen. És te? Apád irodájában? Mondd csak, még ti csináljátok a tanyakönyvelését? Apám, igen. Elmondod, hogy megy a tanya? Kicsit késő, nem? Ezt hogy érted? Törődnöd kellett volna azzal, amit szeretsz. De feladtad és elmentél. Szia, Maya! Szia, Zören! Hogy vagy? Rossz pénzt nem vészel. Mit keresel itt? Van egy fontos találkozom, nem tudtam, hogy jössz. De Elias itt van. Igazából hozzád jöttem. A tanyáról van szó? Igen. Anyám az utóbbi időben alig csinált valamit a tanyán. Karbantartások, javítások, minden elmaradt. Nem értem, miért. Gondolom, Ingrid nem tudja, hogy itt vagy. Könyvelőként engem köt a titoktartás. Ha anyád engedélye nélkül beszélek, bűnt követek el. De én családtag vagyok. A tanya ügyében nem. Sajnálom, Maya. Nem fizet a biztosító. Milyen biztosító? A jégeső miatt. Tavasszal volt egy nagy vihar. Elég sok mindenetek tönkrement. A javítási költségek, az aratás kiesése. Tönkre tehet benneteket. Végleg. Ez csak egy félreértés, nem? Mert a biztosító ki fogja fizetni? Nem tudom. Köszönöm. Thank you.
majd én. Nem, hagyd csak. De én fogom. Csinálom. Nem fizet a biztosító? Dehogy nem fizet. Én csak aggódom. Ne tedd. Minden rendben. Gyerünk már! Maja, minden rendben? Igen, persze. Maná, de hogy fér 69 gyertya a tortádra? Vagy talán 96? Hé, te kis pibasz. Boldog szülinapot. Köszönöm. Egyébként pár napig még maradok, amíg anya jobban lesz. Tényleg? Uh-huh. Egy tündér vagy. Numi. Meglepetés. Boldog születésnapot! Hé, csak óvatosan. Már nem vagyok 20 éves. Ugyan, legfeljebb 23 lehetsz. Légy példát a barátnődről. Ő 96 gyertyát akart tenni a tortámra. Nem érdemelsz ilyen nagypapát. Akkor hol kezdjük? An okay guy. They had a pet dragonfly. The dragonfly ran away, but it came back with a story to say. Lényeg, hogy a bárban ők a legkeményebb fickók, de most nézd csak rájuk, akárcsak a kisfiúk. Hát ezek az alpakák nem semmik. Mindenkiből kihozzák a gyereket. Ha a nagypapád minden bámészkodótól csak egy koronát szedne, akkor dús gazdag ember lehetne. Hé, lehet, hogy ez a megoldás. Állatsimogatóval akarod megmenteni a tanyát? Nem, de mit gondolsz, hány túlhajszolt üzletember jön hozzám a rendelőbe? Jót tenne nekik pár nap az alpakákkal. Akkor már hívd meg az egész céget. Ha? Tartsák meg itt a szemináriumokat, ezen a békés helyen. Csapatépítőkre gondolsz? És fizessenek jó sokat. Lányok, gyertek! Kész a torta! Numi? Szerintem ebben van fantázia. Rád. Igen. Csirió. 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 Egészség. Szerintem nem stimmel a szám. Szerintem stimmel. Én 23-at tettem volna rá. Ó, tiéd a legnagyobb szelet. Benyalidó. Boldog születésnapod, drága apa. Köszönöm. Ó. Ah, szép, de egy új traktor sokkal szebb lenne. Hozom a kávét. És a kedvenc unokámtól mit kapok? Tehát... hogy újra meglátogass. Örömmel. Színház. Hogy megtaláld a lakásomat. Ó. És hogy el tud olvasni a térképet. Hát, ehhez képest még anyád kabátja is sokkal jobb.
Erőlködhetsz, amennyire akarsz, de apád sosem fogja elismerni, amit csinálsz. Nem is akar ezen változtatni. Szóval megint csak hallgatsz. Az úgyis jól megy neked. Meghalt a fiam, sajnálom, hogy nem vagyok jókedvű. Az én fiam is volt, ha esetleg elfelejtetted volna. De én még élek, ahogy te is élsz. Miért nem kezdhetünk mindent előről? Valahol. Ezt komolyan mondod? Igen, miért ne? Ez a tanya engem! Ez a tanya! Én vagyok. Én itt születtem. És akkor itt is kell meghalnod, vagy mi? Ugyan már, nagypapa, legalább ülj már rendesen. Ugyan, még szemüveg se kell. Még csak 23 éves. Előbb nem voltál szarkasztikus. Májának támadt egy nagyon szuper ötlete. Aha. Numi túloz, az előbb csak álmodoztam kicsit. Szeretem az álmodozást. Szóval az előbb azon agyaltunk, hogy mire lehetne még használni az alpakákat. Persze pénzügyileg. Az embereket lenyűgözik az állatok. Szervezhetnénk velük túrákat például. Kiknek? Túlhajszolt menedzsereknek. Mája, ne én húzzak ki belőled mindent. Menedzserek itt a tanyán. Ez még Ingrid nyaraló vendégeinél is rosszabb. Nagyapa, figyelj! Nem, Mája. Ez egy tanya és nem holmi vidámpark városi ficsúroknak, akik itt hagyják a szemetüket és kekszel etetik az állatokat. Megnézem, hol tart a kávé. Meg kell tudnia, hogy csődbe ment a tanya. Különben ellenkezni fog. Igen, de ez nem az én dolgom. Szerinted a nagybátyát kölcsönadja a traktorát? Egész héten használhatjátok. Tényleg? Nem mondtam. És most hová megyünk? Na szállj már be! Szia! Szia! Nem az én ötletem volt. Az enyém sem. Hát igen, nekem vannak a legjobb ötleteim. Ez mindig is így volt. Itt meg mi van? Szerveztem egy spontán bulit, mint régen. Numi, Michelle van randim. Tudom, mondd neki, hogy jöjjön ide, akkor legalább én is megismerhetem. Dr. Láva faluba. Lesz nagy felhajtás. Milyen doktor? Várj csak, Michelle Frederson? Igen, ismered? Maja, te Dr. Láva randizol. Ezt nem értem. Michelle találta fel a Dr. Love appot. Azt mindenki ismeri. Most nem vagyok elérhető. Kérem, hagyjon üzenetet. Szia, Michelle. Egy apró változás. Nem a tanyán vagyok, hanem a parton. Mindjárt küldöm a pontos címet. Nem akarsz ide jönni? Örülnék neki. Szia. Szerintem nem fog ide jönni. Miért nem? Tessék. Élő videó. És
srácok! Éppen Dániában szörfözik. Szuper ez a hely! Ne hagyd, hogy Dr. Love elrontsa a kedved. Csak nem Louise apjának a pálinkája. Na, na, ne mondd, hogy nem felel meg a városi ízlésednek. Ne már. Éget. Hogy van a karod? Ja, igen. Hát, lehet vérmérgezés. Ó, Éliász, ne már! Ezt megérdemelted, Maya. Igen, biztosan. Gyere, várnak a barátok. My head's a lonesome doubt, staring in the night. And suddenly there shines a star that drags me to what's right. Ingrid, hívd Dr. Ochessont. Mi történt? Fina görcsöl. Valaki biztos kekszet adott neki. És? Hiányzik. Tudod, ez az egész. A világ legcsodálatosabb helye, ahogy mondtad. Igen, néha. Sajnálom, hogy mindent elrontottam. Hé, ma nem akartunk a múltról beszélni. Már másnap van. Igaz, szerintem nagyon jó volt. Igen, szerintem is. Tényleg Ann Bonnie-nak nevezted el. Szerintem klassz név egy hajónak. Igen. Kár, hogy mégsem lettél hajóépítő. Igen. Én nem hagyhattam egyedül apát az agyvérzése után, az irodával, meg mindennel. Beszéltél már Ingriddel? Igen. Próbáltam, de mindent tagad. Úgy akarja átviselni, hogy Benno ne vegye észre. Benno, mi van? Már van is egy tervünk, képzeld. Tényleg? Uh-huh. Gyere. Gyorsan hazaviszlek, és útközben elmesélheted a terveket. Látlak még, mielőtt elmész. Néhány napig még itt vagyok, hogy megoldjam az aratást, a traktort, a romos istálót, és hogy valahogy rávegyem Ingridet és Benót a változásra. És időt kell szakítanod a bosszumra is. De hát én nyertem. Dehogy is. Hát jó, ha mindenképpen veszíteni akarsz.
Válasz helyet és időt. Oké. Féne, semmi baj. Szia! Mit csinálsz itt? Féne begörcsölt. Mi? Már jobban van. Szerencsére nagyapád időben észrevette. Nagyon megviselte. Azt elhiszem. Maja, igazad van. A biztosító nem fizet. Nem kötöttem biztosítást. Egy ideje már így van. Meg akartam spórolni a pénzt. Fogalmam sincs, hogy mondjam el nagyapádnak. A tanya a csőd szélén áll, és az egészről én tehetek. A tanya a mindene. De ez a te tanyád is. Ahogy a tiéd is. Hát akkor egy ideig el kell viselnünk egymást. És ki kell találnunk valamit. Valami sosem változik. Mi? Hogy itt mindig tönkre megy valami? Hogy akkor megy tönkre, ha veszekszel Ingriddel. Nem veszekedtünk. Igazából tetszik neki az új ötletünk. Örülök. És most egyedül hozod rendbe az istállót? Hát, mesteremberre most nincs pénz, nem igaz? Ezért vagyok én itt. Tessék? Te fogsz segíteni? Mielőtt levágod a kezed, mert azt nem bírnám. Ma nem vár az íróasztalod? Halló? Nem, a férjem nincs itthon, de átadom az üzenetét. Melyik iskola? Angliában. Megvan! Megvan! Már csak meg kell támasztani. Igen. Mehet? Igen. Háromra. Egy, kettő, három. Úristen! Jó ég. Jól vagy? Nem tudtam, hogy ez ilyen nehéz. Mi az? Minden rendben, csak van rajtad egy kis szalma. Mi? Na várj csak! Most nem halsz! Neked annyi? Most megvagy! Kelle, hé! Mit csinálsz itt? Kelle! A tenger arra van. Maja, sajnálom.
Épp hozzád tartottam, amikor megláttam ezt a szegény delfint a vízben. Nem is tudtam, hogy Dánia partjainál úszkálnak. Láttad a blogomat? Igen, úgy tűnik. Dr. Love. És azt is. Sajnálom. Sok mindent sajnálsz. Jó volt, hogy nem tudod, ki vagyok. Hogy Mihály voltam, nem Dr. Love. Ez olyan béna név. Mit szólnál ahhoz, ha mi ketten kieveznénk és Jägerbóban ennénk? Szerinted a környék legdrágább étterme elég lesz? Hadd tegyem jóvá. Azt hiszem, tudom, hogy... Megvan, mindjárt megvan. A mobil nyomkodás jobban megy, mi? Mondod te, aki egy hajóajtóval sem bír. Még ma meg lesz. Na jó, egyedül nehéz. Gyerünk. Oké. Megvan? Igen. Oké. Engedd el. Minden rendben? Nem. Nem tudok mozogni. Itt? Igen. Oké. Nyújtsd ki a karodat. Óvatosan. Lazítsd el a vállal. Így. És most lassan. Belégzés. És kivégzés. Jó? Igen. Köszi. Szia! Mikor akartad elmondani nekem? Az utazás előtt, vagy amikor már Londonban vagy? Próbáltam beszélni veled, Ingrid. Az én hibám. Nem. Mindkettőnké, jó? Ingrid, én ezt nem bírom. Itt megfulladok. A Tanya és Linus emléke. Gyere velem. Csak egy év. Ott majd minden nap elmehetünk a British Múzeumba, meg a Royal Opera házba. Ott a Temze, a sok étterem, a sok koncert. Tudtad, hogy Maya kitalált valamit, ami esetleg megmentheti a Tanyát? Csodás. Te már döntöttél, igaz? Ezek lámák? Nem, alpakák. Nagyapa állatai. Aranyosak. Ezt nézd. Kérem a kezed. Tessék, add nekik. Sziasztok! Gyertek! Hello. Nyugi, nem bántanak. Őt kriaként cumis üvegből neveltük, mert a mamája elhagyta. Miként? Ja, kria. Azok az alpaka kölykök. Figyelj csak, te eléggé ismered a cégeket és a működésüket, ugye? Tanács kellene. Mondd csak. Arra gondoltam, lehetne itt egy menedék üzletemberek számára. Egy hely, ahol pár napra szabadon engedhetik a képzeletüket. Tudod, például csapatépítő, tréningek keretében, alpaka túrákkal, kézzel történő halászattal. Nem rossz. A kollégáim biztos élveznék. Hányan vannak? 120 körülbelül. Az jó. Azt hitted, hogy ülök két kockával egy garázsban, és ott bütykölök? Inkább egy sörös és pizzás dobozokkal teli szobára gondoltam. Az sem rossz. Mit szólsz egy vacsorához? Mesélhetnél közben a projektedről? Szívesen. Mondjuk holnap után? Most én megyek érted, hogy pontos legyél. Megértettem.
Ha szerencsénk van, mi hercége az első ügyfelünk. Akkor mégiscsak jó valamire, doktor Love. Most már csak egy prezentációra van szükség, ami meggyőzi. Benno nem tudhat róla. Neked nincs véletlenül időt segíteni? Nekem elég sok dolgom van az irodában. Bocsi. Nem baj. Már így is sokat segítettél. Numi biztos segít nekem a pénzügyi tervben. Vele akarsz pénzügyi tervet csináltatni? Persze. Biztos nem nehéz. Na jó legyen. Segítek, de csak a pénzügyi tervben, rendben? Köszi. Közben nézz ide. Jó? Na, ezt is. Igen, ez. Közben nézz ide rám. I had to find love. And more than that, I got a whole lot of lot gay now. Have a girl, make it matter now. I can't embrace all and chase all night. Got a whole lot of time. Run all night. Got a whole lot of time. Egyelőre évente 10 szemináriummal számoltam. Ehhez jön a tanya bevétele. Az marad, ugye? Igen, persze. Különben Benno nem megy bele. Emellett vannak befektetések, fix költségek, kamatok. De úgy nagyjából 5 év múlva fellélegezhetnétek. 5 év? Ez egy jó terv. A bankok szerint is. Hé! Azt hiszem, itt a bosszú ideje. Csak nem hiszed, hogy nyerhet. Persze, hogy nyerek, gyere! Aki előbb a bójához ér, nyert. Hé! Hey! Várj! Na gyere na, már! Várj meg! Mi lesz már? No! Első! Megint bedőltél a trükknek. Igen, inkább nem mondok semmit. Te kalózlány. Listen to me, baby. This is a bond nothing to see. To me, this is about nothing you see. Sit back, lower the key. This one is meant physically. So hard, tearing you up. I dare you to sleep off my cup. Hot blood, burning my neck. Sinking your teeth, but you never stop. Just be careful when you look inside, yeah. Legalább nézd meg. Miért nem maradsz itt? És vezeted a tréningeket. Egész jól kijöttök anyáddal. És mindig is ezt akartad. Nem beszélhetnénk másról. A vak is látja, mennyire imádod a tanyát, Maya.
Semmi sem tudsz rólam. Nem is csoda, hiszen csak úgy leléptél. Magyarázat nélkül. Linus miatt van? Maya, nem te tehetsz róla. Úgy is megtanult volna vezetni. Vidéken minden második tini vezet. Ne merj megint itt hagyni. Mondj valamit. Mégis mit? Hogy egy kis hülye liba voltam, aki inkább a pasiával volt ahelyett, hogy az öccsére vigyázott volna. Mi köze Linus halálának kettőnk köz, hm? Én... Hé! Linus felhívott akkor. Akkor, amikor megmutattad a hajót. Mondani akart valamit. Nem tudom mit, mert nem hallgattam meg. Mert inkább veled voltam. Én inkább leráztam Elias, érted? Azt mondtam neki, hogy a plázában vagyok. Akkor ezért ment a plázához. Miért nem mondtad el nekem? Senkinek sem mondtam el. A barátod voltam, Maya. Ugyan már. Te voltál a menős rác, aki mindig mindent tud. Nekem itt kellett volna maradnom, hogy Ingridet támogassam, és harcoljak az álmomért. Azt akartam, hogy boldog légy. Hogy ne okold magad olyanért, amiről nem is tehetsz. Nem érted, ugye? Miattam vitt el azt a rohadt autót? Lehet, hogy nem hallgattad meg, de tudta, hogy nem ülhet be az autóba. Maya, ne hibáztasd magad, kérlek! A saját életeddel törődj, mielőtt mindenféle hülye tanácsokat adsz másoknak! Te üzsörögsz az irodában, ahelyett, hogy hajókat építenél! Mert nem vagyok gyáva, mint te! Kár volt megtenni. Maya, mi? Mi? Nincs több mi! Én vagyok, te meg te. Köszönöm, Sensei. Itt vannak az új logók. Az első kettő tökéletes. Jók lesznek, mehetnek online. Szia! Szia! Jó, hogy itt vagy. Szóval itt élsz, egyedül. Bill Gates háza azért nagyobb. Mindig viccelsz, mi? Ez mi? Azt mutatja, hogy éppen hol használják az appomat. Talán valaki szerelmes lesz. Miért éppen randi alkalmazást csináltál? Mert rejtélyes. A szerelem a legrejtélyesebb. Megfejtetted már? Igen, egész jók az algoritmusaim. De a szerelem azért több néhány számnál, vagy nem? Biztos vagy benne? Szia! Mit keresel itt? Szia!
Ráérsz egy kicsit. Igen, mi az? Hallottad, miért ült be Linus aznap abban a rohadt autóba? Linus? Maya beszélt neked róla. Csak azt tudom, amit mindenki. Hogy titokban autózni akart, és elvesztette az autó felett az irányítást. Te elhiszed? Sosem kételkedtem. De kérdezd meg apádat. Apámat? Mm-hmm. Elnézést! Aznap láttam kimenni a tanyára. Legalábbis azt hiszem, az ő autója volt. Mennem kell. Köszi. Parancsol? Két lazacot kérünk. A tréningek ötlete még egyelőre nagyon friss. Eddig még csak egy vázlatos tervet készítettünk, hogy megmutassuk, mit is szeretnénk. Vacsorát mondtunk. Tessék, gyere. Köszönöm. Meg kell kóstolnod. Juki Svédország legjobb sushi mestere. Hm? Azt hittem, a tanyáról beszélünk. Tetszenek az ötleteid. Nem is mondtam semmit. Olvastam a prezit, amikor fürödtél. De az alig 3 perc volt. Elég volt. Nem úgy értem. Tényleg olvastam. Kérdezz valamit. Bármit. Ez olyan béna. Például 4. oldal, 3. bekezdés. Az alpakák tanításánál a lényeg, hogy egy másik lény helyzetébe csöppenjünk, és az ő szemükkel lássunk. A vezető szerepében a legfontosabb a nyugalom és a hitelesség, és ha arra szeretnénk... Oké, értem. Ez telefonkönyvvel is megy. Megyeget. Fotografikus memória. Az iskolában nem volt jó. Én voltam a fura gyerek. És a szüleid? Túl sok volt nekik. Nem szívesen mondom. De itt van egy ránc. És ez nem nevető. Akkor tegyünk ellene valamit. Szerintem is. Tudsz jazzkizni? Nem. Se baj, én se régóta. Mi? Futás! Hol voltál? Volt egy találkozom. Már is mész? Elő kell készítenem a kaját a foci meccsre. Malmö kontra Hammarby. Elfelejtetted? Jártál a tanyán a baleset napján? Mi? Nem. Honnan veszed? Numi látott. Numi? Akkor tévedett. Mennem kell, mert nem lesz mit ennünk. Szóval, ahogy leszálltál a jetskiről, az szenzációs volt. A vetődésemre gondolsz? Szeretek vetődni. Köszönöm. Szívesen. A nevetőterápiád már bevált. Igen. Én sajnálom. Nem. Egy kicsit bonyolult a helyzet. Értem. Holnap. Holnap.
apád már elment. Tudom. Ő kérte, hogy intézzek el valamit. Nem tudnád? Milyen volt? Nagyon jó. Michael holnap benéz. Komolyan érdekli. És ha ez bejön, nem győzött majd visszamondani a megrendeléseket. Köszönöm. Mondd csak, el tudnád képzelni, hogy együtt csináljuk? Csak egy ideig, amíg beindul az egész. Ha már a hátam mögött teszitek tönkre a tanyát, akkor lehetne annyi esetek, hogy nem hagytok minden szanaszét. Micsoda eszement ötlet! Az Isten itt neki mit képzeltek ti? Benó, nyugodj meg, kérlek! Ha ezt megcsinálod, akkor szedheted a sátorvádat most rögtön. Jó. Akkor elmegyek Samuval Londonba. Menj csak! Nélküled is boldogulok! Nem fogsz! Ugyan, apa! A tanya már régen csődbe ment. Apa Londonba megy. Egy dupla vodkát. Nem lehetne így? Szép estét, drága Numi, elragadó vagy, mint mindig. Elias! Hát itt vagy. Arra gondoltam, ha nem érsz rá, itt is nézhetjük. Hoztam ennivalót és pár üveg sört is. Ki Arvid Ingvarsson? Ki? Linus halálakor vele találkoztál. A tanyán. I.S. az Ingrid Sverd és A.Y. az Arvid Ingvarsson. Mi ez? Miért küldött 5 éve pénzt Ingridnek, amit ő később visszautalt? Ez sérti a titoktartást. Teszek a titoktartásra! Mi köze van Maya családjához? Elias, ennek semmi értelme. Arvid már halott. Apa! Ha ez kiderül, az tönkre teszi Maya családját. Maya családja már amúgy is tönkrement. Kérlek! Mondd el nekem az igazat. Azt hiszed, hogy Maya és Ingrid parti hotel csinál a tanyából? Hát nem bízol bennük? Bizalom. Az már elfogyott. Nem. Az sosem volt. Egyszerűen észre sem veszed, hogy Ingrid éjjel-nappal gürcöl a tanyán.
Szerinted mikor tett valamit utoljára kizárólag saját magáért? A tanyas élet ilyen ezzel jár. Benno, Ingrid kétségbejtő helyzetben van. Hát akkor ki kell találni valamit. Úgy érted, hogy vendégeket fogadni? Biotermelésre átállni a támogatásért? Zöldséges rekeszeket kiszállítani? Erre gondoltál? Eddig az egészről hallani sem akartál. Gyere, segítek! Hogy egyedül is megy! Óvatosan! Tehát a tanya csődbe ment. Igen. Elszúrtam a biztosítást. Az lehet. De az előtte lévő 30 évben elég jó munkát végeztél, meg kell hagyni. Főleg a mama halála után. Esetleg átnézhetem Maya terveit. Jó lenne. Halkabban. Vegyél már be valamit a fejfájásodra. Nem kell. Elmondod végre, hogy mentsük meg a tanyát? Hát persze. Igen? Ezt találtuk ki. Szerintem nagyon jó lenne. Éliász! Hé! Jó reggelt! Mindjárt jövök. Na, szóval azt mutattam neked, és csak... Szia! Szia! Sajnálom, ami történt. Semmi baj. Ez az enyém? Mm-mm. De rajta van a nevem. Maya, nem kell elolvasnod, ami benne áll. Miért? Mihez? Az igazság. Aznapról. De lehet, hogy már nem is olyan fontos. Sajnálom, hogy nem voltam ott, amikor szükséged volt rám. És hogy megint meg kell bántsalak. De tudnod kell az igazságot arról, hogy mi is történt aznap. Próbáltam Arviddal beszélni. Azt mondta, a rák végső stádiumában van, és mielőtt meghal, jóvá akarja tenni, amit elrontott. Azzal elkésett. Hagyjon békén minket, és ne utalgasson pénzt. De ő Maya apja. Lehet, hogy ő nemzetted, de nem ő az apja. Linus! Várj már! Linus! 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 Hol vagy? Hogy?
titkolhattad el, anya? Tessék? Arvid Ingvarsson! Maja! Ne, várj! Hadd magyarázza el! Ez téged is érdekelhet! Miért titkoltad egész életemben, hogy Arvid Ingvarsson az apám? Azért, hogy megóvjunk tőle. Együtt? Szóval te tudtad? Te végig tudtad? Azt is tudtad, hogy Linus a titkolózásotok miatt halt meg. Mi? Azért ült be akkor az autóba, mert hallotta, hogy mit beszélsz Zörhennel. Hozzám tartott, hogy elmondja nekem, ki az igazi apám. Maja! Nem! Hagyjatok békén, elegem van a hazugságokból! Miért nem mondtad el nekem, hogy Linus meghallott titeket? Képtelen voltam. Hogyan mondtam volna el, hogy én tehetek róla, hogy a gyerekünk beült abba az átkozott autóba? Az Zören és én az irodában találkoztunk volna, ez az egész nem történik meg. A tanyáról volt szó. Kivinnél a vonathoz? Elvigyelek Stockholmba. Menj el Samuval Londonba. És akkor mi lesz a tanyával? El fogom adni. De Maja... Nem. Nála nem követem el ugyanazt a hibát, amit nálad elkövettem. Could stay in looking for. Tudom, hogy ennyi elég lesz. Persze, hogy gondolod, ne viccelj. To help me find a different way. Keeping you right. Folytatom egyedül, jó? Szia.
Arvidot 25 évvel ezelőtt ismertem meg. Nagyon jóképű volt, roppant nagyvonalú és sármos. Teljesen beleestem, teljesen. De volt egy másik oldala. Amikor vele terhes lettem, megváltozott. Birtokolni akart, ami megijesztett. Amikor szakítani akartam, rám támadt. Arvid sajnos egyáltalán nem volt jó ember. Néhány hónappal később megismertem Samut, aki az első rúgásodtól kezdve sajátjaként imádott téged. Mi nem akartunk hazudni neked. Csak meg akartunk óvni. Hasonlítok rám. Miért kérdezed ezt? Azért, mert néha úgy néztél rám, mintha valaki más lennék. És szörnyetegnek tartanál. Sokszor éreztem azt, hogy egyáltalán nem tartozom közétek. Harcolnom kellett a szeretetedért. Úgy sajnálom. Körülbelül egy hónap múlva költözök. Elmész Londonba? Igen. Te elkíséred? Igen. A tanya nélkül. Hogy nélküle? Benó eladja. Eladja? Ma délután írja alá a szerződést. Mája, a sok tartozással úgysem sikerülhetett volna. Így legalább ér valamit. Zören intézi az eladást, mielőtt végleg bezárja az irodáját. Elias is úgy döntött, hogy kiszáll belőle. Ez a legtöbb, amit kihozhatsz belőle, hidd el. Ekström úr mindenről gondoskodik. Az állataidnak is jó sora lesz. Minden rendben? Igen. Mit keresel itt? Nem akartam, hogy eladd. Tényleg? Nem akartad? Miért nem? Segíthettem volna mindenben. Benó, mi lesz már? Most már boldogulok. Te nem adtad el? Akkor megtartjuk a tanyát. Ha el tudsz szakadni a rendelőtől. Azt hiszem, Tove megérti. Jaj, Maja. Zören! Hm? Hol van Elias? Ott, ahová tartozik. Samu, taxival megyünk. Nem tudja, hol van az Anboni? Éppen az előbb indultak útnak.
Egészen Oszlóig mennek. Köszönöm. Ha-ho! Van ott valaki? Ha-ho! Ha-ho! Elias! Maya? Mit csinálsz ott? Vajon mit? Felújítom a hajót. És mi baja Ann Bonnynak? Bérbe adtam. Kiengednél innen? Jó, de végig kell hallgatnod. Sajnálom, hogy leléptem. Már megint. Maya? Mit akarsz tőlem? Hogy adj még egy esélyt. Esélyt mire? Hogy elmondjam, hibát követtem el. Csúnyán megsértettelek, de te mégis segítettél a családomnak. Nem igaz, amit mondtam. Szerintem van közös jövőnk. Legalábbis én szeretném. Nagyon is. Szóval ez az új hajód? Fedezné a rezsit. Hajókat veszek. Felújítom őket, és eladom. És van már neve? Maya, ha te akarod elnevezni, akkor végre nyerned kell. Hányszor még? Mindig nyerek. Mindig nyersz. Oké. Akkor ki ér előbb a bójához? Oké. Melyik bója? Nyertem. Ez csalás! Mit mondjak? A legjobbtól tanultam.